Ez a Hangzóna, az autószektor podcastje hétköznapi sofőröknek. Interjúkkal, hasznos tippekkel és érdekességekkel minden csütörtökön. Hangzóna, járművekről őszintén, fényezés nélkül. A mikrofonnál Ferenc Norbi. Nagyon szép napot kívánunk mindenkinek, napszaktól függetlenül üdvözöljük a podcast csatornánk hallgatóit. Ez a Hangzóna, és volt már egy motoroz munkába projektünk, vagy hát szalag címünk, ugye beszéltünk már itt a balesettel kapcsolatos dolgokról, ugye Berzai Zsolt rendőralezredessel még nyár elején, aztán nem sokkal később Pócsik László volt a vendégünk, a SIM importőre, akivel szintén megállapítottuk azt, hogy mennyire gyorsan fel lehet venni ezt a ritmust, és mennyi mindent tud megváltoztatni az életünkbe az, hogyha kipróbáljuk a kétkerekűeket, a kétkerekűek világát. Ugye mivel mi egy autós portál vagyunk, ez egy autós podcast. Elsősorban én itt az autós hallgatóimat szeretném egy picit belevinni ebbe a dologba, vagy a szemléletváltást elindítani bennük, hogy nyitottabbak legyenek erre a témára. És elszaladt az időnk, viszont megígértem, meg László is megígérte, hogy vissza fog még hozzánk térni, hiszen ugye egy fontos dolog, hogy mennyi a matek. Úgyhogy mi lenne akkor, hogyha most az egyik hallgatónk azt mondaná, hogy meggyőztük, kipróbálná ezt a dolgot, szeretne belevágni ebbe a közlekedési formába, és akkor szedjük össze most ezeket. A vonal túlsó végén Pócsik László, a SIM importőre. Szervusz, köszöntelek, és újra azt is, hogy itt vagy velünk. Szervusz, és üdvözlöm a hallgatókat, köszönöm a lehetőséget. Na, hát ugye megbeszéltünk mindent, hogy néz ki akkor a matek, milyen anyagi vonzattal járna egy robogó beszerzése. Beszéljünk most akkor arról, hogy ugye itt a hallgatóinknak B-kategóriás jogosítványa van, tehát a jelenlegi helyzetben, amikor ez a beszélgetés ugye most éles, vagy élesedik, akkor még ugye az van, hogy könnyített jogosítvány van, ez a B125, kevesebb órát kell részt venni a képzésben, és akkor 125 köbcentiig megkapják a jogosítványt, tehát egy A1-es jogosítványnak megfelelő jogsíjuk lesz, amivel vezethetnek egy 125-ös robogót. Ugye? Mert ugye azért mondom ezt, mert a jövőben lesz majd egy olyan elvileg, hogy bármilyen vizsga nélkül lehet vezetni A1 kategóriás CVT váltós, automata váltós járművet. Ugye, ha jól tudom, nem tudom, te most ebben mennyire vagy benne, de most, ha már beszélünk róla, akkor ezt megkérdezem. Én azt tudom erről, hogy zajlik a jogszabály előkészítése, és ha mindannyiunknak szerencsénk van, én ennek nagyon drukkolok, hogy őszinte legyek, akkor talán ősszel megszületik a döntés ezzel kapcsolatban. De most már azt hiszem, hogy mindenképpen meg fog születni, tehát e tekintetben én bizakodó vagyok, a kérdés inkább az idősík, hogy valójában mikor. És akkor azzal a feltétellel, amit én mondtam, tehát CVT váltós robogó 125-ig, ugye? Igen, én is ezt tudom, ami egyébként abszolút indokolható, hiszen egy automata váltós robogónak a kezelése hát minimálisan tér el gyakorlatilag egy kerékpártól, vagy egy e-bike-tól. Igen. Tehát valóban nagyon-nagyon egyszerű vele manőverezni, egyszerű a kezelése, és nagyon könnyen át lehet állni. Egy picit olyan, mint a nagy telefongyártónak a használati utasítását tessék használni. Van rajta egy gomb, vagy nem is tudom, ezek már általában kulcs nélküli indításúak, tehát igazából lehet, hogy nem is nagyon kell semmit nyomni, hanem ráülünk, megnyomjuk igazából vagy indítógombot, talán az még van rajta? Igen, indítógomb az van rajta, és akkor van egyetlen egy markolatunk, meg két fékkarunk, és gyakorlatilag ennyi. És onnantól fogva elvezeti magát. Na most ez nagyon érdekes dolog, képzeld el, mert voltam egy pár hete barátommal, neki egy új Hondája van, egy új robogója, és akkor pont arról beszélgettünk a forgalomba. Nekem meg van többféle motorom, egy Simpsonnal voltam, egy S51-essel, ugye ez, hát nem tudom, hogy neked megvan-e. A klasszikus, hogyne? Motoroztál-e Simpson? Motorja volt gyerekkoron, hogyne. Első nagy eséseimet tudom hozzáfűzni. Annyira érdekes, hogy egy őskövület. Tehát, hogy annyira nehéz volt, megpróbáltam vele a városba is együtt menni, és akkor a piros lámpáknál váltani pár szót, és képzeld el, pont mondtam neki, hogy mondom, milyen jó dolgod van neked, mondom, nem csinálsz semmit, csak húzod a gázt, sokkal jobban tudsz a forgalomra figyelni, én meg itt manőverezgetek, meg kuplungolok, meg figyelek, hogy ne fulladjon le, meg, és mire ezt elmondtam, váltott a lámpa, ő elhúzott, én meg egyesbe lefulladtam. Szóval, hogy egy Simpsonhoz képest mennyivel egyszerűbb egy ilyen robogót elvezetni, nem? Sokkal, nagyon-nagyon sokkal, és ez csak zárójelbe jegyzem meg, hogy az ember azt gondolná, hogy a Simpson olcsóbb, de nem olcsó. Ma már egy jó Simpson sokkal drágább, mint egy vadonatúj 125-ös robogó.
és egyébként az üzemeltetése is drágább. Igen, na ez a kérdés. Tehát akkor hogy lehet készülni anyagilag? Hogy nagyjából mennyi pénzt kell erre félretenni, vagy mennyi pénzzel lehet elindulni ezen a vonalon? Egy minőségi robogóma, és most szándékosan nem arra szeretnék beszélni, de azért csak körül kell néznem magam körül. Tehát egy minőségi robogóma 5 év garanciával 1 millió forint környékétől megvásárolható. Nyilván ehhez létezik különböző finanszírozási konstrukció, néhány százalékos kamatokkal, THM-ekkel, tehát ha valaki még ennyit sem szeretne elkölteni egyben a járműre, akkor ebben nagyon tág lehetőségei vannak. Utána úgy kell kalkulálni, hogy ehhez az árhoz jön egy maximum mondjuk 100 000 forintos forgalomba helyezési költség, ugye ez a vizsgadíj, vagyonszerzési illeték, forgalmi rendszám társai, ami még hozzá kalkulálandó, és akkor onnantól kezdve egy éves szinten pár 10 000 forintos kötelező biztosítás, meg egy mondjuk 1,5 literes fogyasztás. Azt a mindenit. Tekintettel a sok év és vagy 100 000 kilométer garanciára, és itt most a minőségi márkákról, minőségi termékekről beszélek, és tekintettel arra, hogy egyébként pont ezekkel a modellekkel mobilizálták a félvilágot már a nagygyártók. Itt a megbízhatóság, üzemeltetési költség gyakorlatilag nem kérdés, tehát egész egyszerűen nem romlanak el, és tényleg minden túlzás nélkül mondom. Ez azon kívül, hogy az ember befizeti a kötelező biztosítását, esetleg befizeti a kaszkót, hogyha valaki szeretne rákötni, és tankolgatja bele a 100 kilométerenként 1,5 liter benzint, gyakorlatilag költségmentes. Illetve hát nyilván az alapkarbantartások ennél is jelentkeznek, meg 15-20 ezer kilométerenként egy gumicsere, de ezek mind filléres kiadások bármilyen autózáshoz képest. Tehát a legolcsóbb hibrid, elektromos autó, teljesen mindegy, miben gondolkodunk, milyen töltési költséggel. Ez olcsóbb annál is, hogy a saját napelemről tölti az ember az elektromos autóját, ugyanis a beruházási költség a töredéke. Tehát össze kell ezt vetni, meg össze kell hasonlítani a robogó beszerzési árát az otthoni napkollektorokkal. Egyszerűen nincsen ellenfele költség oldalon. Annyira olcsó, annyira költséghatékony, és egyébként annyira megbízható közlekedési eszköz, hogy nem véletlenül Európa nagyobbik felén, hozzáteszem egyébként még például Németországban is, ahol azért sokkal rosszabb a klíma, mint nálunk, vagy Bécsben, ahol rosszabb a klíma, tehát nem beszélek persze a mediterrán országokról, ez alapközlekedési mód. Ha az ember kimegy Bécsbe, talán ez a legkézenfekvőbb, mert a legközelebb van, minden sarkon parkol legalább 5-10-15 robogó. Az emberek télen is közlekednek robogóval, erről beszéltünk az előző beszélgetésünk kapcsán, hogy megvan erre a megfelelő védőruházat. Ott se véletlenül teszik ezt. Gyors, olcsó, megbízható, hatékony. Akkor úgy gondolod, hogyha mondjuk valaki kipróbálja, akkor lehet, hogy térre se fogja feltétlenül letenni, vagy mondjuk egy olyan napon, amikor nem szakad a hó, vagy nem esik az eső, vagy nincs annyira hideg, amiből azért volt bőven ebben a szezonban is, tehát én nem emlékszem erre a szezonra sem, hogy annyira kemény lett volna. Egyetlen egy ilyen megcsúszáson volt, amit ugye már a múltkori alkalommal mondtam, de nem emlékszem rá, hogy pár napot, tehát mondjuk az egész téli szezonban mondjuk legyen egy hét összefüggő egy hét, vagy mondjuk legyen 2 összefüggő hét, amit úgy ítéltem meg, hogy akkor inkább jövök tömegközlekedéssel, ami azért nem sok, ha belegondolsz. A többi napokon meg felöltözünk és megyünk, mert száraz az út, jó gumi van, be vagyunk öltözve, van előttünk egy plexi, van egy öltakarónk, mi baj lehet? Igen, abszolút így van. Én egyébként a budapesti agglomerációnak mondjuk a külső határán élek, tehát azért nekem egy 40 kilométerre beérek a városba, és ezzel együtt kitolom a motorozást a végletekig, mert ahányszor belekényszerülök az autóba, szó szerint egy szívfájdalom a dugóba ülés, és nem is értem, hogy az emberek ezt egyébként jó időben miért csinálják, miért bántják magukat azzal, hogy ott ülnek a dugóba órák hosszat, egyet reggel, egyet este legalább, ahelyett, hogy 15 perc alatt otthon lennének. Egyébként a város két végét
30 perc alatt át lehet szelni bármelyik irányba Budapestnek, úgy, hogy a közlekedési szabályokat az ember betartja. Ugye legális a buszsáv használata, ingyenes a parkolás, mindenhol van parkolóhely, tehát ugye erről nem beszéltünk a múltkor, de azért önmagában a budapesti városfejlesztés, de hozzáteszem, hogy a magyarországi nagyvárosok városfejlesztése nem az autózást támogatja. Budapesten sorra szűnnek meg a parkolóhelyek, szűnnek meg a kétsávok, ugye egyre több helyen látunk zárt vagy nyitott kerékpársávokat, buszsávokat, alapvetően a tömegközlekedésre és a kétkerekű közlekedésre, illetve az mikromobilitásra épül a város közlekedés fejlesztése. Nem az autói a jövő ilyen szempontból. Én ez is vagyok nagyon bizakodó a 125-ös jogosítvánnyal kapcsolatban, ugye a B-kategóriával is vezethető legyen. Szerintem egy hatalmas fellélegzés lehetne ez Budapestnek, és nem csak a közlekedőknek egyébként, hanem csak abba gondoljunk bele, hogy milyen környezetben, milyen közlekedési terhelésben, milyen zajban, milyen szennyezettségben visszük ki mondjuk a kisgyerekünket sétálni. Igen. Tehát ennek sok-sok olvasata van, én nem akarok különösebben idealisztikus képet festeni, de nagyon-nagyon jót tenne a városnak, hogyha mi magyarok is megértenénk azt, hogy a jövő nem az autózásé. Igen, abszolút így van. Akartam valamit kérdezni, csak közben kiment a fejemből, úgyhogy akkor addig a második kérdésemet ellőném. Mondtad, hogy te a város 40 percre vagy a belvárostól, vagy ahol dolgozol. Elég a 125 arra, hogy ingázzunk? Elég. Elég? Abszolút, úgy gondolod? Abszolút elég. Autópályán nem javaslom, vagy föl kell tudni venni. Tehát, hogyha valaki megelégszik azzal, vagy meg tud azzal barátkozni, hogy a kamionok, teherautók tempójában halad, az egy biztonságos sebességtartomány a 125-ösnek is. Tehát el lehet menni autópályán a 25-össel, de látni kell, hogy azzal nagy előzésekbe nem kell kezdeni. Ezért én inkább azt gondolom, de hozzáteszem, hogy egyébként is szerintem motorozni a mellékutakon sokkal izgalmasabb, sokkal élvezetesebb, sokkal látványosabb, mint az autópályán húzni a gázt. Persze. Tehát ha valaki el tudja engedni az autópályázás, és mondjuk az M1 helyett az 1-es úton, vagy az M7 helyett a 7-es úton, vagy a M5 helyett az 5-ös úton vág neki az agglomerációból Budapestre közlekedésnek, abszolút elég a 25-ös erre. Városban meg ez föl sem merül a kérdés. Igen. Föl sem merül a kérdés. Az a jó egyébként, hogy el tud menni mondjuk hozzátok is, és akkor el tudja kérni az egyiket, biztos van erre lehetőség, hogy most nézd, László, én szeretném kipróbálni ezt a robogót, és engem az érdekelne, hogy én ezzel hogy érzem magam, hogyha bemegyek otthonról a munkámba. Biztos van ilyenre is lehetőség. Vannak nyílt napok, tesztnapok, nem? Egyébként is van egy komoly tesztmotorparkunk, de azért is, mert én ebben valóban hiszek. Tehát én azt látom a vásárlóinkon, partnereinken, barátainkon, akik visszajárnak hozzánk most már nagyon régóta, hogy egész egyszerűen, tehát amikor kipróbálja, akkor ez a látja, nem látja, na látja effektus lép életbe. Tehát ráül, látja, elmegy 2x5 kilométert, és onnantól kezdve egy meggyőző mondatot nem kell elmondani arról, hogy ennek van relevanciája. Értem. Na, eszembe jutott a másik kérdés is, képzeld el, úgyhogy gyorsan meg is ejtjük. Importőrként te nagyon sok emberrel találkozol, sokkal több emberrel, mint én, aki mondjuk autósként átsingózik, hogy jó lenne valami. Tényleg visszatartó erő most jelenleg az, hogy kell az A1-es jogsi ahhoz, hogy felüljünk egy 125-ös robogóra, vagy egy B125, és hogyha mondjuk ez csak úgy jön, mint az AM kategória, akkor szerinted bárcsak így lenne, tömegek fognak felülni robogóra, 125-ös robogóra? Ismételnem kell téged, bárcsak így lenne. Valóban visszatartó erő. Nyilván sokkal egyszerűbb, hogyha nem kell külön tanfolyamra járni, időt, pénzt, energiát szentelni erre, de azért azt én el kell, hogy mondjam, hogy ha mai jogszabályi környezetben tudnék csak jogosítványhoz jutni, én akkor is bizonyosan lépnék, mert a képzésnek, a motorkerékpár beszerzésének, a fenntartási költség, stb. Az összes létező költsége maximum egy év alatt annál is megtérül, aki viszonylag keveset autózik. Azt a mindent. Maximum egy év alatt ott is megtérül. Aki meg igazán sokat járott, meg néhány hónap alatt, mert a mai üzemanyag árak mellett
az autók valós fogyasztási adatai mellett, ugye most a katalógus adatokról beszélünk, hanem a tényszerű valóságról, tehát itt nagyon-nagyon gyorsan ki lehet számolni, hogy mi a jó irány. Nagyon jó a felvetésed, mert pont ez lett volna, lassan elfogy az időnk, és ez lett volna az utolsó kérdésem, hogy ugye megbeszéltük azt, hogy milyen anyagi vonzattal jár, megbeszéltük azt, hogy mire lehet elég a 125-ös, és akkor most ugye a hallgatónak az lehet a harmadik kérdés, hogy oké, beruházok, mondjuk akkor 1 millió forintot erre a dologra elkezdek félretenni, hogy mondjuk a következő szezonra, tehát a 2026-os szezonra mondjuk március környékére ez rendelkezésemre álljon, és milyen hamar fog megtérülni ez a befektetés? Tehát mondjuk ő eddig autót használt, átül robogóra, mondjuk 1 millió forint, plusz még ugye valamennyi, vagy plusz-minusz valamennyi. Mondjuk ha azt mondja, hogy a 2026-os szezon végére, vagy a 27-es szezon elejére lehet, hogy vissza is jön ez a befektetés azzal, hogy... Abszolút így van. Aha. Tehát akkor egy szezon, egy átlagos használatnál egy szezon alatt visszajön. Egy szezon alatt. És utána termeli a pénzt? Termeli nekünk ez a kis robogó a pénzt? Hát megtakarít, igen. Hát tudod, ez nézőpont kérdése, hogy megtakarítasz, vagy termelsz, de persze. A megtakarítást meg tudom erősíteni. Kinullázza magát egy szezon alatt, és akkor utána azt a pénzt el lehet költeni másra. Amit eddig ugye elpöfögt. És egyébként ugye itt most a pénz körül forgunk, de azért azt hagyd tegyem megint hozzá, hogy ha valaki csak fél órát, 3-4 órát autózik egy irányba a munkahelyére, és ha ezt csak elharmadolja, ami még ez se igaz, mert szerintem elnegyedelni lehet reálisan az autós, illetve a motorkerékpáros közlekedésben töltött időt, akkor azt is azért érdemes kiszámolni, hogy mennyit ér az én szabadidőm, mennyit ér az a plusz napi 1-1,5 órám, amit a gyerekeimmel, családommal, a edzéssel, testemmel, egészségemmel, barátaimmal, sorolhatnám, mi mindennel tudok tölteni, vagy adott esetben az a napi 1-1,5 óra, amit plusz munkával tudok tölteni, és itt ezt most a termel miatt mondtam, hogy annyi színe, annyi olvasata van ennek az ügynek. Én személyesen azt látom egyébként, hogy de nyilván mindannyian másképp éljük az életünket, nekem az időmből van mindig a legkevesebb. Nálam is abból szeretnék magamnak sokkal-sokkal többet, és nagyon-nagyon hálás vagyok a motornak minden egyes nap, amikor elmegyek az álló kocsisor mellett, és látom azt, hogy ez az autó is még 3 perc, még ez 2, és így tovább, és ott a végén az idő, és ott a végén a pénz megtakarítás. Fú, nem is lehetett volna jobb végszó. Nagyon, nagyon jól beszélgettünk. Megmondom neked az igazat, hogy ha nem csinálnám ezt, akkor biztos, hogy meghoztad volna hozzá kedvem, hogy legalább kipróbáljam. De mivel én ezt csinálom évek óta, én tudom, hogy miről beszélsz, de hogyha a hallgatóban van egy minimális elhatározás, hogy kipróbálná, akkor szerintem biztos vagyok benne, hogy László is tud abban segíteni, hogy megtalálja a megfelelő alternatívát erre, kipróbáljon valamit, hazavigye, megnézze, hogy az ő útvonalára elége a 125, és szerintem nem fog sok idő eltelni, és biztos vagyok benne, hogy az, amiről most még csak ábrándozik, az majd a valóság lesz, és az élete részévé fog válni. És akkor bízunk a legjobbakban így együtt, hogyha megjön ez a törvénymódosítás, akkor tömegek ülnek át 125-ös robogóra, és egy kicsit jobb lesz majd a közlekedés, akár Budapesten is, meg más nagyvárosban is. Reméljük. Jót beszélgettünk, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velünk. Köszönöm a lehetőséget. Pócsik László volt a vendégünk, a SZIM importőre. László, akkor további szép napot kívánunk neked, és minden jót, vigyázz magadra. Viszont a hallgatóknak is köszönöm szépen. Ez volt a Hangzóna, az Autószektor podcastje hétköznapi sofőröknek. Ha kérdésed van vagy témát ajánlanál, írd nekünk hangzóna@autoszektor.hu. Hallgass meg a korábbi adásokat, kattints az autoszektor.hu/Hangzóna címre. Hangzóna, járművekről őszintén, fényezés nélkül. Új rész jövő hét csütörtökön.